And let's go. So welcome everyone. My name is Sarah Watt and you've joined us tonight for a computer party. Üdvözlünk mindenkit, Szaravatnak hívnak, és azért jöttetek ide, hogy egy ilyen számítógépes bulira csatlakozzatok hozzánk. Soon we will also be joined by Miss Emily Russell, and for the next half hour or so we can talk to you guys about all of your business creations and what's up for you in 2020. Hamarosan Emily Russell is csatlakozik hozzánk, és a következő 20-30 percben tudunk arról beszélgetni, hogy 2020-ban mi minden lehetséges számotokra. So I'm fortunate enough, I work with Access Consciousness, I work with Simone Milasas, and I get to play with and use the tools in my business all the time. Vagyok olyan szerencsés, hogy az Access Consciousness-szel, Joy of Business-szel és Simone Milasasszal együtt dolgozom, és így használhatom az eszközöket az Access-ből az egész életemben és az üzletemben is. So as part of my roles with Access and with Simone's company, we do a lot of meetings. We're on this very setting, exactly like we are now, doing a lot of meetings and creation time. Ugye ezekben az üzletekben Simonnal együtt is nagyon, nagyon sok része az egésznek az, hogy ilyesmi meetingeken vagyunk, hasonló beállításban, mint ez a ma esti is. And most of the time with these, we don't have too much of an agenda. We come on to create for a while, but then it turns into a bit of a computer party, what we've called a computer party. Nincsen különösebb tervünk sose ezzel az egésszel, hanem csak úgy összeülünk, és akkor végül is igazából csak egy számítógépes bulizás lesz belőle, így szoktuk hívni. So we all end up sitting there with our computers and basically just contributing to and planning and creating on whatever different projects we have going on. Igazából gyakorlatilag összeülünk a számítógépeinkkel, és ilyen mindenféle projekteken, dolgokon dolgozunk együtt, és játszunk. Some 18 years ago, Simone Milasas created the specialty with Access called Joy of Business. Tizenpár éve Simone Milasas létrehozta azt az egyik tematikus kurzust az Access-en belül, amit Joy of Business üzletörömének neveznek. And she wrote an awesome book, which I've used so much that it's worn out, and now I have a Kindle version on my iPad. És írt egy csodálatos könyvet, amit egyébként már így családtává gyűrtem, úgyhogy most egy ilyen elektronikus verziót használok az iPad-emen. The book's now been translated to, I think, about 13 different languages as well. A könyvet egyébként körülbelül 13 nyelvre fordították le. And I like to think of it as like my business Bible. It's basically got like just pages and chapters on creating a business and having the tools to create a business. Totally different reality. Ezt az üzleti bibliámnak szoktam nevezni körülbelül, mert hogy tele van eszközökkel, hogy hogyan lehessen üzletet teremteni, mint egy teljesen más valóságot. So yeah, basically now you guys have got me and Emily will be on soon, and we would love to talk to you about any questions you guys have about what you're creating in your business, what you need help with creating, what we can contribute to you. Szóval itt vagyunk veletek, hamarosan Emily is érkezik, úgyhogy tegyetek fel kérdéseket, hogy miben tudunk nektek segíteni, milyen hozzájárulások lehetünk. So is there any questions anyone has to start with? Van esetleg már is valakinek valamilyen kérdése, amivel nekiindulhatunk ennek az egésznek? Otherwise I can keep talking too. Mert ha egyébként akár beszélhetek. Cool. So basically, where to from here? Well, when Simone first wrote this book and first came up with the Joy of Business specialty, the classes were called Access Joy of Business, and there were, 3 different classes you could come and attend. Ugye amikor a Simone először létrehozta, ezt megírta a könyvet, és létrehozta ebből ezt a tematikus kurzust, Access Joy of Business üzletöröme, 3 különböző tanfolyamra lehetett elmenni. Recently we changed it, and now the classes that she facilitates, still based on the tools of Access and Joy of Business, are called Business Done Different. Nem sokkal ezelőtt azonban megváltoztatta egy kicsit ezeket. A tanfolyamok, amiket facilitál, azok még mindig Access és Joy of Business eszközökön alapulnak, viszont magának a tanfolyamnak az a címe, hogy egy másik út az üzletben. And personally, I love that because it's really how we do business. There's nowhere else that I've ever seen in this reality that does business like
Access Consciousness does business. És hogy igazából ezért is imádom ezt az egészet, mert nincsen még egy ilyen cég az egész világon, aki az üzletet olyan szemszögekből közelíti meg, mint az Access. And when I first started working with Access and with Simone's businesses, I came from like this reality of business and still had a lot of the points of view of how it was to work and create in business. Amikor először elkezdtem az Access üzletével foglalkozni, meg Simon üzleteivel is foglalkozni, akkor ugye én hoztam ennek a világnak a nézőpontjait, ebben a világban is üzletben dolgoztam, és voltak még ilyen nézőpontjaim arról, hogy hogyan is kell az üzletet csinálni, üzletelni. And even now, 3 or 4 years later, working with Access and with Simone full time, every day still I find new things with these tools that create more in my business and in my life. És azóta is gyakorlatilag amennyi ideje dolgozom itt az Access-szel, Simonnal, még mindig folyamatosan használom ezeket az eszközöket, hogy teremtsem az üzletemet és az életemet. And basically, we're just here to share some of those tools with you guys. So whether you've done no access before or whether you've done a lot of access, there are so many tools available to assist you guys in creating the business and the life that you desire. Úgyhogy azért is vagyunk itt, hogy akkor együtt akár használhassuk ezeket az eszközöket, akár mennyire lehettek úgymond régen az Access-ben, vagy újak, teljesen mindegy. Gyakorlatilag ezeket az eszközöket mindig lehet használni arra, hogy még többet teremts az életedbe és az üzletedbe. And if you guys have any questions at all, please, you can type them into the chat here and we'll translate them, or you can come off mute and ask in Hungarian or in English. Úgyhogy ha kérdéseitek vannak, akkor nyugodtan írjátok be akár a chatbe, bármilyen nyelven, és vagy akár a némítást is feloldhatjátok, és angolul vagy magyarul, a bármilyen nyelvet visszavonom, feltehetitek a kérdést szóban is. Because it's the energy of what you guys desire and the energy of your question that starts opening up the possibilities and opening the doors for us to create something different. Annak az energiája, amire vágysz, és az kérdések energiája az, ami megnyitja az ajtókat arra, hogy valami más tudjunk teremteni. I mean, I can sit here and talk for 30 minutes easily. I'm a woman. It's what we were basically born to do. But it's much more interesting if you guys have a question. Gondoljátok, én tudok itt ülni, és 30 percen keresztül beszélni, hát én nő vagyok, erre születtem, de sokkal érdekesebb, hogy tesztek fel kérdést. So, is there anything you guys want to talk about yet, or will I keep, trucking on? Van-e valami, amiről már is szeretnétek beszélgetni, vagy csak folytassam úgy, ahogyan folytatom? So let me talk about maybe some of the tools that I use every day with myself and with my business. Akkor hadd kezdjem el néhány olyan eszközzel, amit én minden nap használok saját magammal kapcsolatban, és a saját üzletemmel kapcsolatban is. Because one of the things that Simone first said, one of the first things that really caught me with what she said about business. Az egyik első dolog, ami nagyon-nagyon elkapott engem, amit Simon mondott az üzlettel kapcsolatban, is your business is your life and your life is your business. Hogy az üzlet az életed, és az életed az üzleted. If you wake up in the morning and you've got blood running through those veins, you're in business. Tehát, hogyha úgy ébredsz fel reggel, hogy még folyik a vér az ereidbe, akkor üzletben vagy. Which was so exciting for me because to me, I always thought business had to be this thing that was really serious and you had to work in an office and wear, professional clothes. And that was really when I first started to get a sense of what else was possible with business. Ami nekem nagyon érdekes volt akkor, ugye, mert én úgy gondoltam, hogy az üzlet az arról szól, hogy egy irodában dolgozol, csinos ruhát kell felvenni, stb. És ez egy teljesen más koncepció volt arról, hogy mi is az üzlet. She's just asking if it's going to be rewatchable. Azt kérdezik csak, yes. Hogy lesz. Igen. Yep. We'll upload it to YouTube and have a replay for everyone as well. YouTube-ra feltöltjük, és mindenki visszanézheti a felvétel alapján is, igen. So with that information that Simone had there, I started really looking at where these tools could really assist everyone, whether your business is being a mum that stays home and looks after her children.
Úgyhogy ezzel az információval én elkezdtem ránézni arra, hogy akkor milyen módokon lehet ezt bárkinek az életébe beilleszteni ezeket az eszközöket, akár akkor is, hogyha az illető egy anyuka, aki otthon van a gyerekével. Or if you were working in a job, but you really wanted to change it and start doing something different. Vagy hogyha akár egy olyan munkahelyed van, ahol te valamit tök más szeretnél elkezdeni, és ezt így megváltoztatnád. I really started looking at the places where people had a true joy for their business and what they did. And it was so surprising to me to see there was really no linearity, no rules to this. It was really a choice that people made. Elkezdtem azt megnézni, hogy hol vannak azok a helyek, meg az emberek világában, ahol tényleg örömüket lelik az emberek az üzletükben, és rájöttem, hogy ez egyáltalán nem lineáris, tehát hogy ez annyira más és más mindenkinél. And then I started to get to play with the tools and add that to that, to start to find those places in the world where people wanted to function different with business, and then show them this whole new toolbox of possibilities for them to add. Aztán elkezdtem játszani ezekkel az eszközökkel, és akkor tényleg így láttam azt, hogy oké, akkor vannak ilyen emberek, akik más szeretnének az üzletben, és hogy akkor el lehet kezdeni ezt akár megosztani velük ezeket a hatalmas szerszámos ládát, amiből még több eszközből gazdálkodhatnak. And really starting to perceive that if you're aware of something and you're willing to ask questions and follow that awareness, truly just how much is possible and how much can show up for you in your business. És csak érzékelt, hogyha tényleg hajlandó vagy az éberséged alapján menni és követni az energiát, akkor mi minden más az, ami még megjelenhet neked is, és az üzletednek is. So about 4 years ago, I was running companies and running businesses for other people, and I've always been quite successful in doing that. Körülbelül 4 évvel ezelőtt volt az, hogy én más embereknek futtattam úgymond az üzleteit, cégeit, és elég sikeres voltam egyébként ebben. And I'd done a bit of access consciousness, and one thing that pinged me was this thing of asking questions. És ugye elkezdtem foglalkoztam akkor már az Access Consciousness-tel, és az egyik dolog, ami engem így nagyon-nagyon érdekesnek találtam akkor, az a kérdések feltevése volt. But me being me, it was never just like, oh, let's ask a question and move on. I started to really demand of something different show up in my life when it came to my work and my business and my career. De nekem soha nem arról szólt, hogy can you repeat that, please? Yeah. Like rather than just asking a question and being like, meh, I started to, be myself and demand a lot more of things and really demand something change, something different show up in my career and my business. Tehát ahelyett, hogy csak úgy egy-egy kérdést így felteszegettem volna, úgy igazán elkezdtem így, hát én vagyok, úgyhogy én elkezdtem igazán megkövetelni magamtól dolgokat, meg azt, hogy ez változzon meg, és hogy tényleg invitáltam a változást az életembe és az üzletembe is. Everywhere I went, every job I took, I would see these people's businesses get better, and the environment of the business would change and things would grow and increase and become better. Tehát azt vettem észre, hogy bárhova megyek, akárkinek az üzletében dolgozok, elkezdett kivirulni az üzlet, és csak egyre jobb és jobb lett mindenkinek körülöttem. So I made a demand that I wanted to start creating that for myself, to create a business and a life that really had that energy for me and for what I desired to create in the world. Úgyhogy elkezdtem azt a megkövetelést meghozni magamtól, hogy én ezt létrehozzam magamnak is, hogy ez létrejöjjön nekem is, és hogy meglegyen ez az energia, amit én vágyok teremteni az egész világban. And literally a few days after I made this demand, an ad came up on Facebook for 2 ladies looking for an intern. És aztán, ahogyan ezt a megkövetelést meghoztam, egyszer csak hirtelen megjelent egy hirdetés a Facebookon, hogy 2 hölgy egy gyakornokot keres. And the first thing that really grabbed me was the energy of that ad matched exactly the energy of that demand that I was making of the change I wanted to have. És az első, amit azonnal észrevettem, hogy az energiája ennek a hirdetésnek abszolút igazodott ahhoz az energiához, ami az én megkövetelésem volt a változásra. So I applied for the internship and I got it, and I started to learn a whole new range of skills and things from these 2 access consciousness facilitators that were running access facilitator businesses.
Úgyhogy jelentkeztem, meg is kaptam ezt a gyakornoki pozíciót, és gyakorlatilag marha sokat tanultam abból, ahogyan aként dolgoztam, hogy a gyakornokaként dolgoztam ennek a 2 Access Consciousness facilitátornak. And I never stopped. I wasn't like, oh, now that I have this, I'm going to quit my other job. I actually kept my full-time job and kept adding more and more to my life. És nem az volt egyből, hogy akkor jó, hogy most már ez van, akkor ott is helyem az előző állásomat, nem, megtartottam még akkor a teljes munkaidős állásomat, és csak elkezdtem hozzáadni még többet és többet. So I really just wanted to talk a little bit to you guys there about question and following the energy of things and also adding more to your life. Úgyhogy itt most ezzel szerettem volna megemlíteni a kérdést, az energiakövetését, és azt, hogy adj hozzá többet az életedhez. And really from there, it kept growing and growing. I think 6 or 8 months later, I actually did quit my job and was working full-time for Simone, and I'd taken on another internship with Access as well. És aztán 6-8 hónapon belül, ha jól emlékszem, akkor végül egyébként ott hagytam a teljes munkaidős állásomat, és utána már teljességében Simonnal, és dolgoztam meg, az Access-nél kezdtem el gyakornokként dolgozni. And now 4 years later, amongst many other things, I'm one of the worldwide coordinators for live translation for Access Consciousness. És most így 4 évvel később, sok minden mással együttvéve, én vagyok az egyik világkoordinátora az élő tolmácsolásnak az Access Consciousness-ben. So this whole story really, like, you know, all the story aside, it's really like to show all of you guys out there that what's really possible when you're willing to ask questions and make a demand and follow the energy with things. Úgyhogy ennek a történetnek az lett volna itt a funkciója, hogy megmutassam mindannyiótoknak, srácok, hogy mi minden lehetséges akkor, hogyha hoztok egy megkövetelést, és kérdésben vagytok, és követitek az energiát. Another cool tool that Simone taught me was something she's done her whole life is demand of herself and request of the universe. A másik nagyszerű eszköz, amit Simontól tanultam, hogy megkövetelni önmagadtól, és kérni az univerzumtól. So if you're willing to make the demand of yourself to choose things, to create more, and you request that the universe supports you in that, that's when the real magic starts to show up. And yeah. Hogyha hajlandó vagy arra, hogy megköveteld magadtól, hogy ezt te megváltoztatod, és kéred az univerzum hozzájárulását, támogatását ebben, akkor kezd el a valódi varázslat megjelenni. Cool. I think there is like a question or a comment in the chat if we want to have a look and see what that says. Let me read it in Hungarian, so we have that in the recording as well. Van egy kérdésem, mostanában mások is kérdezték tőlem. Észrevettem, hogy egy adott sávban teremtek pénzügyileg, vagy van egy plafon. Mely eszközöket ajánlott Sarah, hogy könnyedén túlteremtsük az eddigieket? So I've got a question. Lately, others have been asking this from me as well. I have noticed that I've been creating financially in just a range, or like there is a ceiling or a top that I don't go beyond. So, which tools would you suggest, Sarah, to easily outcreate whatever has been before? Yeah. Cool. That's a great question. Thank you. So there's a few different things that come up with that. Ez egy szuper kérdés. Van egy pár dolog, ami ezzel kapcsolatban fel is jött. But I'll narrow it down to probably the 2 things that I would start with starting to change some of this stuff for you. De hogy elkezdjük, én mondanék 2 dolgot, amivel szerintem szuper módon el lehet ezt kezdeni, megváltoztatni. And the first thing is getting really clear on what it costs to run your life right now. Az egyik az, hogy tisztázd le ténylegesen, hogy mennyibe kerül az életed, amit most élsz. So every 3 to 6 months, I sit down and I have like a spreadsheet that I fill in, and I put everything in there. And if you need to do it more regularly, do it. But I put everything in there for that last period of time that I spent to have my life. Én ilyen 3-6 havonta, hogyha egyébként nektek gyakrabban működik, akkor nyugodtan csináljátok gyakrabban, leülök, és ránézek arra, hogy az elmúlt időszakban pontosan mennyit költöttem.
And that is absolutely everything. So that's like the bottle of wine that you had, the cup of coffee, right through to taking care of your children, of your car, absolutely everything that you've spent over that period of time. Pop it in a spreadsheet and get an idea of what your life is costing you to live. És hogy tényleg írjál bele mindent, tehát hogyha csak egy üvegbort vettél, vagy csak egy pohár kávét, vagy az, hogy vettél egy kis apróságot még a gyerekednek, mindent, hogy abban az elmúlt időszakban pontosan mennyit költöttél el, hogy lásd azt, hogy mennyibe került ott akkor az életed. And then what I would also do is have a look at exactly how much money I made during that time, what I generated through my job, everything, the cash that I bought in random places, any money that was gifted to me, that I won, like every bit of income in that period as well. És akkor azt is megnézem mindig, hogy mennyi bevételem volt, de abba is mindent belefoglalok. Tehát, hogy az egyszerű fizetéseken felül az összes ilyen véletlenszerű helyekről felbukkant készpénzt, az összes olyat, ahol valaki ajándékozott nekem pénzt, mindent. And this is not in any way to put like a lid on things or anything. It's just to give you a sense of exactly where you're at right now. Most ez nem azért van, hogy akkor most ez egy ilyen fazéktető legyen, és ezzel lefedjük, hanem azért, hogy egyszerűen legyen egy érzeted legalább arról, hogy jelen pillanatban te hogy állsz. Then the fun begins, and you can start to play with this and look at, okay, what would I like to ask for now? És akkor kezdődik az igazi buli, hogy megkérdezted, hogy mi az, amit most szeretnék kérni. So looking at what it costs to run your life, awesome. Now, what would I like to actually have in my life, and how much more money do I need to start making? Na, és akkor ránézel, hogy mennyibe kerül jelenleg az életed, szuper, pipa, és akkor utána kezdődik az, hogy akkor mi az, amennyi pénzt valójában szeretnék teremteni magamnak, hogy azt az életet éljem, amire valójában vágyok. And it's almost like it's this double thing. And like what I was saying before, when you demand of yourself and you request of the universe, things can start to change. És ez egy ilyen kettős dolog, mert ahogy az előbb is mondtam, amikor meghozod a megkövetelést önmagadtól, és kéred az univerzum támogatását, akkor kezdődnek el megváltozni a dolgok. So when you have this clarity about where you're at right now financially, you can start demanding of yourself, okay, so now I want to add a holiday, or I want to make it that this time at Christmas I can spend an extra $5,000 and go on a trip with my family. Like you can start to look at what you want to add to your life. So you make that demand. Ha letisztáztad azt, hogy hol is állsz most, akkor utána ránézhetsz arra, hogy oké, de attól még ezen felül én még elmennék nyaralni, vagy ezeket az extra dolgokat szeretném én még karácsonyra megvásárolni a családnak. Tehát ehhez még hozzá tudsz akkor adni. And then you can start requesting of the universe, for the universe to support you in generating and creating that extra revenue. És aztán kérheted az univerzumnak a támogatását, hogy segítsen megteremteni ezt az extra bevételt. But for me, having that level of clarity around where I'm at right now really gives me the sense of where I can go. And it really doesn't let that ceiling be there, because you've got now this foundation to springboard off forward into what you would like to create next. Nekem személy szerint, amikor nekem tisztán látom azt, hogy hol állok most, az gyakorlatilag az a tisztánlátás nekem megadja azt a löketet, hogy gyakorlatilag ez egy platform, egy ugró deszka, amiből sokkal többet tudok teremteni. Tehát ez nem válik számomra általában plafonnál. And then the other bit with that is start asking yourself truly what is my financial reality. És a másik fele az, hogy kezd el megkérdezni magadtól, hogy mi valójában az én pénzügyi valóságom. Because most of our financial realities are created, built around how we learned about finances, usually off our parents when we're growing up. Ugye a legtöbb pénzügyi valóság az miből épül fel, hogy mi az, amit megtanultunk a pénzügyekről. Általában azt, amit megtanultunk a szüleinktől, amiközben felnőttünk. And for me, my financial reality, I grew up with my mom, and I bless her, I love her to bits, but she functioned financially very much from you have to work hard for every single bit of money that you make.
És nekem például, én például édesanyámmal nőttem fel, az ő pénzügyi nézőpontjaival, és egyébként én áldom őt, meg minden, viszont egyébként a pénzügyi valósága neki az volt, hogy az összes kis fillérért is keményen kell dolgozni. So now that I started to get clear on where I was at, I started to really play with, like, if I could have any financial reality, what would that look like for me? És amint ezt én így letisztáztam magamban, hogy akkor eddig ez volt, oké, na mi is az a pénzügyi valóság, amit én valójában szeretnék magamnak? And one more quick thing and then I'll shut up because Miss Emily Russell has joined us. És még egy kis apróság, aztán utána befogom, mert közben Miss Emily Russell is csatlakozott hozzánk. Do your 10% account. Ne feledkezz meg a 10%-odról sem. So if you don't know what that is, it's your honoring account, you're tithing to yourself, 10% of everything you make. Please, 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 guys, put it somewhere in a bank account, in cash under your mattress, and don't spend it ever. Ez nem tudjátok, hogy milyen 10%-ot emlegetek, ez a 10% arról szólna, ami a te tiszteletedet szolgálja, ahova minden egyes bevételednek a 10%-át elrakod egy külön bankszámlára, vagy aranyba, vagy a matrac alá, vagy a falba rejted, vagy akárhova is. A lényeg az, hogy ne költsd el soha. As it grows, it's like a big bucket of money fertilizer. It just makes everything grow and grow and grow and grow and expand. Ahogyan ez növekszik, egyre inkább ez egy ilyen, olyan lesz, mint hogyha a pénznek egy ilyen olyan tápanyag lenne, amitől ez tud nőni és növekedni folyamatosan. That's the best analogy, Sarah, I have heard for the 10% account. Ez a legjobb példa, amit valaha hallottam, vagy hasonlat a 10%-ra. And I wanted to add one thing to Sarah's brilliance. És én hozzá szerettem volna adni még egy dolgot Sarah zsenialitásához. When you calculate what you'd like to be creating each month, add in 10% more for your 10% account, and then add in another 10% for fun. Amikor kiszámítod azt, hogy mit szeretnél, tehát kiszámoltad azt, hogy mennyibe kerülne az az élet, amit valójában élni szeretnél, akkor tegyél hozzá még plusz 10%-ot a 10% számlát miatt, és még plusz 10%-ot az összes buli vagy móka kedvéért is. And if the number you get is quite big and you're thinking, oh my God, I can never make it, pack and pad everything that comes up. És hogyha az összeg, ami kijön, az olyan túl nagynak tűnik, és hogy jaj, én ennyit biztos nem fogok soha se keresni, akkor potpokoljál mindent, ami feljön. Because like Sarah said, there's something magic with being really clear and asking for that amount, even if it seems big. Every time I have done this, I end up creating that amount of money within the next year. Mert hogy van, ahogy Sarah is mondta, ebben van egy varázslat, hogy amikor tényleg így letisztázod, hogy mi az az összeg, amiben valójában kerülne ez az életed, akkor én azt látom a saját példámon, hogy valahányszor ezt megcsináltam, abban az évben én ezt meg is teremtettem. Amikor elkezdtem ezt kérni, ezt az összeget. Cool. And on the 10%, if you've ever started a 10% and spent it, don't make yourself wrong. És a 10%-hoz kapcsolódván, hogyha valaha volt már olyan, hogy elkezdted a 10%-ot és elköltötted, akkor ne tedd magad rosszá. And just start again. Like, what if 2020 was the year to restart your 10% or start it again? Start it for the first time. És kezd újra. Mi van akkor, hogyha 2020 lehet az az év, amikor újra kezded a 10%-odat, vagy elkezded az első alkalommal az életedben? I had a friend call me recently with money problems, and we did all of these clearings and everything like that first. Egy barátom a minap felhívott az úgymond pénzügyi problémáival, és először elkezdtük mindenféle tisztításokat csinálni. And then she said, oh my gosh, I just looked and I've borrowed 70,000 from my 10% account and never paid it back. És aztán írtam azt, hogy hát most néztem rá, hogy én kölcsön vettem $70,000 a 10%-omból, és elfelejtettem visszarakni.
And then she hadn't been putting money in the 10% because she felt like she had no money. És aztán utána meg abba hagyta azt, hogy tegyen egyébként az új bevételekből még el 10%-ot, mert már azt hitte, hogy nincs is pénze. So, but she said, wow, now that I have the awareness, I can change it and I'm going to start my 10% account again and not from a place of being wrong. Yeah. És amint megvolt az ébersége, akkor azt mondta, hogy wow, tök jó, akkor most már legalább azt látom, meg tudom változtatni, és újra kezdte a 10%-át, viszont nem abból a térből, hogy akkor én rossz vagyok. Sorry, guys. I think my Wi-Fi just totally dropped out like 3 times in a row. I'm sorry. Háromszor dobott le a wifi egymás után. It was good timing. You got on right. Yeah, good timing. Yeah, it was great. The whole power just went out. I was like, okay, whoops. Cool. Are there other questions? Van még kérdés? Yeah, there's one more in the chat. Szia, Gyuszi, szia, Szara, jól értettem, Szara a koordinátora a tolmácsolásnak? Mikor jelenik meg magyarul a Being You könyv? Ha valamit fordítani szeretnék, kivel kell egyeztetnem? Well, I didn't read it beforehand, and I think, Emily, you weren't here, so that's why she's not saying hi to you. So, hey, Gyula, hey, Sarah. Did I understand correctly, Sarah, that you're the coordinator for translation? Do you know anything about the Being You Hungarian version release date? And who should I want to start translating? Oh, that's so awesome. Thank you. And I don't know about the release date for the Being You. You can just email translation@accessconsciousness.com. Ez szuper. Egyébként én személy szerint nem tudok semmit a Being You könyvnek a megjelenési dátumáról, de nyugodtan írhatsz egy e-mailt a translation@accessconsciousness.com-ra. And through that email address, you can apply to be a written translator or a live translator or both. És ezen az e-mail címen lehet egyébként írott fordítónak jelentkezni, vagy tolmásnak jelentkezni, vagy akár mind a kettőre jelentkezni. So I take care of a lot of the live translation, not so much the written translation and the books and stuff like that, but you'll get hold of us through that email address. Én személy szerint a szóbeli tolmácsolással foglalkozom, nem annyira az írásos részekkel, viszont ezen az e-mail címen mind a kettő csapatot eléred. She says, thank you with gratitude. Hálás köszönet. And maybe like just quickly leading off that as well, like if you guys like start tapping into and asking questions about what your capacities are outside of what you've ever imagined before. Kezdjetek el belenyúlni, meg belelépni abba, és meg kérdéseket feltenni azzal kapcsolatban, hogy mik is a kapacitásaitok azon túl, mint amiket eddig észrevettetek. You know, as a child, I speak English, that's it. I don't speak any other languages. When I tell people my job, they're usually like, oh, so how many languages do you speak? Mert hogy például én egy nyelven beszélek, angolul. Mert amikor én mondom az embereknek, hogy mi is a munkapozícióm, akkor mindig azt mondja, hogy ó, milyen király, hát és te hány nyelven beszélsz? But I always remember as a child and as a young adult having this fascination or capacity with people's languages and their accents. Viszont emlékszem rá, hogy már gyerekkoromban és meg fiatal felnőttként is volt egy ilyen kapacitásom ezekkel a nyelvekkel, meg az embereknek az akcentusával. So what if your next job, your next project, the next thing you created could just be something totally different that you never even thought was something that was, you know, on your radar when it came to working and earning money? Mi van akkor, hogyha a következő munkát, projektet, vagy bármi, amin elkezdesz dolgozni, az egy olyan dolog is lehet, ami lehet, hogy eddig soha nem is volt benne a látóteredben. And just like having your own financial reality, what if you could also have your own reality with business? És ugyanúgy, ahogyan beszéltünk már a saját pénzügyi valóságodról, mi van akkor, hogyha meg lehet a saját valóságod az üzletben is? And what if it was about the joy of it? Like, what if it was just whatever it was that put that smile on your face, that you could look at it and start asking questions about, how can I turn this into a revenue stream? És mi van akkor, hogyha ez csak az öröméről szólna, hogy gyakorlatilag ami tényleg örömmel tölt el, és hogyan kovácsolhatok ebből egy bevételi forrás. Awesome.
So do you guys have some more questions for us? Anything else you want to know? It doesn't even have to be a question. You could want to know anything at all about business. You've got myself and Emily Russell. We both work in so many different things with Access, and we're quite good at this sort of stuff. So what would you guys like to get out of this? Van még bármilyen kérdésetek? Akár nem is muszáj, hogy annyira konkrétan kérdés legyen, de bármilyen, amit az üzletről szeretnétek tudni. Itt van velünk Emily, itt vagyok én is, mind a ketten az Access-ben dolgozunk, és hát mind a ketten egész jól csináljuk, úgyhogy van még, amiről beszélni szeretnétek. Silence. I was like, I almost heard a question. Már majdnem hallottam egy kérdést, azt mondja. Well, can I add, Sarah, you are so brilliant to what you just said. Hozzáadom Eszterre azt, hogy mennyire zseniális volt az, amit mondtál. And it's funny because it's the things that you find really easy or fun for you, or sometimes it's the capacity you're resisting the most. Nagyon vicces, hogy néha azok a dolgok, amiket nagyon könnyűnek tartasz, hogy az a kapacitás, tehát a nagyon könnyű dolgok azok a kapacitásaid, amiknek a legnagyobb ellenállást tanúsítasz. So it's fun to have a look at, okay, what's so easy for me? I think I could never make money with it. And then also look at an area that you may be resisting or think you're really horrible at. Érdemes lenne arra két dologra ránézni, hogy mi az, ami annyira könnyű nekem, hogy azt hiszem, hogy soha ne tudnék vele pénzt teremteni, és ezen felül még azt is megnézni akár, hogy mi az a dolog, aminek meg annyira ellenállok, hogy egyáltalán rá se nézek, hogy én ezzel foglalkozzak. Cool. For example, I didn't used to own a smartphone, and I thought social media was the most ridiculous thing. I didn't understand it. Én például, nekem régebben, amikor megjelentek az okostelefonom, nekem nagyon sokáig nem volt okostelefonom, és úgy gondoltam, hogy a közösségi média az a legrosszabb dolog a világon. And then I reluctantly took an online course on social media because I was a yoga teacher and I thought I needed it for my own business. Aztán valahogyan véletlenül is elmentem azért egy ilyen közösségi média kurzusra, mert hogy éppen joga tanár voltam, és úgy gondoltam, hogy szükségem van erre a saját üzletemben. And then it turned out I had a real capacity for being on social media from like in a different place than most people do it from. Aztán ugye, I didn't catch the beginning of that, sorry. Well, just it turned out I had a capacity with that I didn't at all expect. Ja, és kiderült, hogy a közösségi médiával kapcsolatban van egy olyan kapacitásom, amire egyáltalán nem számítottam. And then in a couple months, my first job was one of my first jobs was with Simone Milasas and Joy of Business for doing social media. Aztán utána egy pár hónapon belül az egyik első munkám az pont Simone Milasasszal volt, meg a Joy of Business-szel, és a közösségi média területen. So keep asking what would be fun and what you could add to your life in this next year. Úgyhogy csak kérdezd, hogy mi az, ami mókás lehet, és mi az, amit hozzáadhatsz még az életedhez ebben a elkövetkező évben. Cool. Oh, do we have a question in the chat? Four. Okay, first one. Milyen eszközt ajánlotok arra, hogy gyorsan felpörgessem a bizniszem? What tool would you suggest to quickly boost my business? Or kickstart? I would say energy Well, pulse. And I'll see what Sarah says. yeah, that's a great one. Én azt mondom, energy what? Pulse. Energy pulse. Like the energy bulb. Yeah. Emily azt mondta, hogy az energiahúzások, és akkor nézzük meg, hogy Sarah mit mond. And I would say attend a business class with Simone Milasas. Or a call or something like that. Yeah. Hogy elmenni egy üzleti tanfolyamra Simone Milasasszal, vagy egy hívásra, vagy valami. Like, honestly, even spending an hour with her on a telecall, like she did a free Zoom just before for a Facebook group that she has called Just Start. Tehát, hogy csak egy órát eltöltesz vele így ilyen online felületen. Most volt egy Facebook live-ja a Just Start nevezetű Facebook csoportjában. I think it's like 45 or $50 US a month to be in this closed Facebook group.
45 vagy 50 USA dollár havonta, hogy ennek a csoportnak a részese lehess egyébként. And she does like Facebook Lives and free Zooms. And she just did a free Zoom just a couple of hours ago for a full hour and talked about business and answered everyone's questions. And it just changed everything. So, yeah. Tele van Facebook live-okkal, ingyenes Zoomokkal, meg mindenféle ilyennel. Pont egy pár nap csinált egy egész órás üzleti Zoomot is ennek a csoportnak. Úgyhogy mindennel tele van. Like you asked about a boost for your business, and she is honestly someone, whenever I'm around her, I feel like she injects this energy into my business and my life that creation just gears up. Everything just goes faster and easier and better. Mert ugye felpörgetésről kérdeztél, és én tényleg azt veszem észre, hogy olyan, mint hogy egy injekcióval beleadná a felpörgetést az üzletembe, valahányszor vele vagyok, és minden csak könnyebb, gyorsabb és egyszerűbb. So I'll post the link because I think they have opened up for some more registrations, but the only thing is it's only in English. We don't have translation for it at this stage. Okay. Szóval ennek a linkjét, ennek a csoportnak való csatlakozáshoz való linket, azt akkor majd én ki fogom posztolni a felvétellel együtt. A helyzet az, hogy jelen pillanatban ez egynyelvű és angol. But she will be in Germany soon in about 10 days for a 3-day masterclass that has Hungarian translation. Viszont egy pár napon belül Németországban lesz egy 3 napos, egy másikhoz az ízletben mesterkurzussal, amin viszont lesz magyar tolmácsolás. So that is business done different. Sorry, for January 17th to the 19th in Hamburg, Germany, or audio live, so you can join from wherever you are. Január 17 és 19 között lesz Hamburgban, Németországban, vagy audio live-on, tehát élő hangközvetítéssel is lehet követni az egészet, és igen. Cool. So we had a couple of other questions, I think. Szuper, mint hogyha még lett volna pár kérdés. Szia, szeretnék még több ügyfelet, erre milyen eszközöket tudsz arra ajánlani? Köszönöm szépen. Hi, I would like more clients. What kind of tools would you suggest for this, Sarah? Thank you. I think the energy pools that Emily was talking about, that's good for everything, for anything where you want to attract, more into your business. Gyakorlatilag ugye az energiahúzásokat, amivel teljesen így mindenféle dolgokat meg lehet mozgatni, hogy még több akár klienst, ügyfelet is behúzzunk az üzletbe. But one of the awesome tools that Simone talks about in her book and talks about a lot are the 4 energies required to create a business and to grow a business. De még egy másik dolog, amiről Simon nagyon sokat szokott beszélni a tanfolyamain, a könyvében is, azok ugye az a 4 energia, ami az üzlet teremtéséhez szükséges. So those 4 energies are the creator, the connector, the mover and the foundational person. Ugye vannak azok a személyek vagy energiák, akik a teremtők, a mozgatók, a kapcsolódók és a mindenesek. So the energies might be 4 different people, it might be 10 different people, it might be one person that can do a lot of different things, but these are the 4 energies required to really start and grow a business. Ez lehet 4 különböző személy, 10 különböző személy, egy személy, aki sok mindenben ott van, viszont ez a 4 különböző energia minőség, ami egy üzlet működtetéséhez szükséges. So for getting more clients, what I would look at out of those 4 energies is the connector energy. A több ügyfél behozására ezekből az energiákból elsősorban én a kapcsolódó energiára mennék rá. So a connector is that person that's at a party that socializes with everyone. They're the person when you get into the elevator, they start a conversation with you. They're the sort of person that loves talking to people. A kapcsolódók azok az illetők, akik, hogyha mondjuk egy buliba vannak, akkor mindenkivel beszélgetnek, akik, hogyha egy liftbe kerülnek egy ismeretlennel, be nem áll a szájuk. Azok az emberek, akik imádnak beszélni mindenkivel. So if you're a connector, start connecting. Get out there and talk to people. And if you're not, like if that just sounds like the worst thing in the world to have to talk to people, start asking for a connector to show up for your business. Tehát ugye a kapcsolódó az, aki imád beszélni az emberekkel, hogyha te nem úgy látod magadat, hogy te vagy az, aki imád mindenkivel folyamatosan csak beszélgetni, akkor kezdj el kérni
hogy az üzletedben jelenjen meg egy ilyen kapcsolódó. Cool. And for many of us that have clients as part of our business, that's the way the universe brings you money is through clients. Ugye nagyon sok embernek, akik az Access-szel foglalkozik, ügyfeleik vannak, ugye meg mondhatjuk azt, hogy az ügyfelek azok, ahogyan az univerzum, akiken keresztül az univerzum elhozza a pénzt. So you might want to you could play with running the clearing, who or what am I unwilling to receive? Úgyhogy játszhatsz azzal a tisztítással folyamatosan, hogy kit vagy mit nem vagyok hajlandó befogadni. And everything that brings up, would you destroy and uncreate it? Right, wrong, good, bad, puck, putt, all nine shorts, boys and beyond. És mindent, amit ez felhoz, pok. And another thing, it's this, like, in order to receive more, there's a beautiful simultaneity of gifting and receiving. És ahhoz, hogy még többet tudjál befogadni, ahhoz ugye van egy ilyen gyönyörű, egyszerű, egy időben történősége az ajándékozásnak és befogadásnak. So many times it's not linear, but if you, one of my favorite clearings is, what energy, space, and consciousness can you be to be the simultaneity of gifting and receiving you truly be? Tehát, hogy ez sokszor nem lineáris, viszont egyik kedvenc tisztításom ezzel kapcsolatban, hogy milyen energiatérő és tudatosság lehetsz, hogy az egyidejűsége legyél a befogadásnak és ajándékozásnak teljes könnyedséggel. Right, wrong, good, bad, puck, putt, all nine shorts, boys and beyond. Teljesen jó, rossz, papok, mindenki rövidek fiúk és túlontúl. Cool. Is there another question, I think? Volt még kérdés. Köszönöm, Sarah és Emily. Van valamilyen olyan program vagy alkalmazás, amit arra használtok, hogy a pénzáramlást rögzítsétek, vagy ez egy ilyen Access chartban csináljátok? Thanks, Sarah and Emily. Do you have a program application that you use for following your cash flow, or just use a normal Access chart? So there's a ton of different apps you can get on your phone for this, for tracking expenses and income and stuff like that. Van nagyon sok ilyen telefonos alkalmazás, amivel lehet mindenféle bevételeket, kiadásokat követni egyszerűen. So I would look at what works for you. I mean, recently I actually hired a bookkeeper and an accountant. What's the difference? Well, the bookkeeper more just does the basics, and then the accountant prepares everything for tax. Aha. Okay. Yeah. Well, that's an Australian thing anyway. It might be different in other parts of the world. Szóval, hogy nézd meg, hogy neked éppenséggel pontosan mi működik. Én nemrég vettem fel 2 különböző könyvelőt, az egyik az alapvető dolgokat, a másik meg kifejezetten az adózási dolgokat figyeli nekem. But to start with, I either just had a spreadsheet, or then I started using different apps that you can get on your phone. I would say just play with what works for you. But for me, when it comes to my finances, what's required is consistency. I have to be in there at least once a week, you know, punching in the numbers, looking at things and asking questions. Én használtam már táblázatot, használtam rá alkalmazást, nézd meg, hogy neked mi működik, viszont nekem a legfontosabb elem, mert bármelyik módon is csinálom, mindig az, hogy tényleg jelen legyek ezzel az egésszel, és legalább hetente egyszer ténylegesen minden egyes költséget, bevételt rögzítsek bele. And then as your business grows, be willing to grow with it. So it's taken me like 3 or 4 years, and now I'm employing people to help me with it because I need help. But start somewhere and just keep going, keep asking questions. És hogy vedd észre, hogy ahogy növekszik az üzleted, akkor növekedj vele együtt. Nekem ugye ez 3-4 éve alatt most jutottam el arra a pillanatra, hogy gyakorlatilag elkezdtem alkalmazottokat fölvenni magamnak. Cool. Játsz vele és kérdezz. Oké. Amikor elkészítem a pénzügyi valóságomat, akkor csak a saját pénzbevételemmel számoljak, vagy a családival, mert hogy közös kasszán vagyunk. When I create my financial reality and then I'm doing my incomes, should I be counting with my own income or with the family income, as we are in like the account is like together for the family? Yeah. Yep. Did you say that in Hungarian already? Yeah.
Okay, cool. I would say the cool thing about this is there's no rules. So you need to look at what works for you. But what if you had your financial reality and your family's financial reality, and they could be two different things that live together, but they could still be two things? Egyrészt nincsenek fix szabályok, kövesd azt, ami neked működik, de mi van akkor egyébként, hogyha például elkezded úgy, hogy megnézed, hogy mi az, ami tényleg a saját pénzügyed csak, és mi a családi, és lehet, hogy lesznek benne ilyen átfedések, de mi van akkor, hogyha akár ezt kettő külön dologként is kezeled? And it's not about excluding your family or not having them in as part of it, but it's also this honoring in this place where you can have something for yourself. And you can have the tool of just for me, just for fun. And it's not excluding, it's just honoring and having a happy place for you with your money and your finances. És nem arról szól akkor a dolog, hogy akkor, amikor a saját részedet nézed, hogy akkor abból kizárod a családodat, hanem hogy egy teljesen más térből is ez a csak nekem, csak buliból meg lehet, anélkül, hogy kizárással lennél feléjük. And the more you're willing to have fun and grow your financial reality, I can guarantee your whole family's financial reality will start to change as well. És minél inkább hajlandó vagy arra, hogy ezt saját bulidat éld, és a saját pénzügyi valóságodat generált, garantálni tudom, hogy az egész családod pénzügyi valósága meg fog változni ezzel együtt. Cool. And when I did that, and I was married, and I did not have a job at the time, it helped me to be aware of the family's expenses, and I included those all when I had an ask for the amount of money I wanted to create. Uh-huh. Amikor egyébként én még házas voltam, és éppen nem volt saját bevételem, akkor a családnak az összes kiadását számításba vettem akkor, amikor elkezdtem kérni, hogy jelenjen meg egy bizonyos összeg az életemben. And then, like Sarah said, I just asked for that amount, and I had no idea how I would create it, but I asked for it to contribute to everybody in the family. És aztán egyébként, amikor én így megcsináltam azt, hogy kértem magamnak azt a pénzt, azt a pénzösszeget, amit kiszámoltam, akkor azt úgy kértem, hogy ez legyen hozzá. Nem, amikor én ezt magamért kértem, az egész hozzájárulás volt az egész családnak. And then I think within a year, I was making more than my husband. And so these tools work if you actually use them. Aztán egy éven belül én már többet kerestem, mint a férjem. Tehát ezek az eszközök működnek, hogyha tényleg használod őket. And then I think, Sarah, I don't know, I know I have another Zoom to be on, so maybe we could take one more. Yeah, one more question. I've got a lot of Brazilians waiting for me very soon. Mindenkiről van a következő Zoomjára, úgyhogy akkor egy utolsó kérdést megnéz. Szeretnék Access könyveket hangos könyvre alakítani, mivel ez számomra annyira könnyű, hogy el sem tudom képzelni, hogy pénzt keressek vele magyarul. Van-e erre igény, és mi a teendő? I would love to create audiobooks from Access Books, because for me this is like would be really easy, and hence I cannot even imagine earning money from this. I would like to do this in Hungarian. Is there any interest for this, and what would I have to do? So definitely send that email through to the translation email that I gave you earlier. There is certain rules and things around the materials because it's copyrighted, but we can have a conversation with you about what's possible and maybe talk to you about doing like a online book club or something like that. Írjál a translation.accessconsciousness.com-ra te is akár ezzel kapcsolatban, mert itt sok elemet kell figyelembe venni. Ugye szerzői jogok is vannak a képben, meg ilyenek, viszont ugye írsz erre az e-mail címre, akkor rá tudunk nézni, és akkor megnézzük, hogy mi lehetséges ebből. Lehet, hogy azt fogjuk javasolni, hogy csinálj belőle könyvklubot, vagy valami más, de írja erre az e-mail címre első lépésként. Cool. Awesome. So thank you, everyone. Thank you so much for being on here. This has been fun. I could literally stay on here for another hour, but yes, we do have to go and keep creating. On to the next computer party. Köszönöm szépen, hogy ennyien itt voltatok, köszi, hogy jöttetek. Én igazából még legalább egy órát tudnék itt veletek beszélni, tök jól érzem magam, viszont mennem kell a következő Zoomra. Köszi, hogy itt voltatok, szupi, minden. And we will have a replay of this as well. So we'll send a link out. You guys can watch the replay. And if there's anything at all that you guys have that you would like to know more about, please, get in touch with us.
És a felvétel igen elérhető lesz, e-mail is fog róla kimenni, hogyha még többet szeretnétek tudni ezekről a dolgokról, akkor lépjetek csak velünk bátran kapcsolatba. Thank you guys. Thank you, Sarah. Thank you, Jula. Thank you, everyone. You're amazing. See you somewhere in the world soon. Thank you. Bye, Yola. Bye-bye. Valahol a világban. Bye.